ragaszkodunk hozzá, ha lenne siker. Ha lenne siker. A siker, ez garantált. Ott átkeresed? Aha. Miért az? Elnézést, uram, figyelni kéne az előadásra. Mit csinál? Hol Művész úr, akkor Kezdődhet. Kezdődhet. Megadjuk a kezdőhangot. Megy a dű. Ki a távol-távol-godó? beszél majd az utókor. Miért Nem a az? Marci? Az azon kezdődik, vagy a hazamehetek? Kezdődik. Na, akkor jó. Na, Jó. Megy a... Nem, látod. Na másikat, akkor nyomassad. Aztán bejössz a színpadra. felhívsz egy közönséget? Igen. Szoktak olyat. Aztán lesz egy szereplő benne, jó? Na, tudom, úgy kell csinálni. Én tudom. Na nyomassad már az azon. Jó lesz. Ülve? Unplug? Segítek, úgyis egy pici nózifújást kell, mert a színészeknek ne folyjon már az orruk. Jaj, meg gyere bele nyúltál. Csak És akkor felültetünk oda. Jó, És ide felültesz majd. Igen. Majd egyik rába. Ó, színész bácsi, fájjon alapot, hát pedig nem is annyira táncos a mulatság. Jó, majd felállok. Nyomodhatod ülve is. Föl tudja venni ennek. Na nézzük, úgy. Jó. Lejtsenek a vicsokat, aztán kezdődik. Helyre, és majd én tudom. Fizetni kell, ezért tudod. Figyelemmel. Azt én már is megtalálom a kavicsokat ott. Na, azon kezdődjön a koncert. A művész úr kezdheti. Jó. Jó, kezdődik. Én megjelöltem ugyanazt, amit én. Jó. Jó. Oké. Aztán amit gombot nyomok, aztán feljössz a színpadra. Igen. De itt énekeljük. De énekelj, csak utána megy fel. Énekelj, most kezdődik. Bekapcsolom a gitárt. Az Incy Wincy Spider-t nyomassad. Ja, tényleg. Az jó. Jó. Jó, na. Jó, be van már kapcsolva. Jó, de Jó az lesz. visszaugrik. Jó, bekapcsoltam. Inci, vinci. De átállítsam hangosabbra, hogy Igen. halkabbra. Hát lehet hangot adni, Mindegy. mert nem halljuk. Jó. Jó. Hangos? Nagyon hangos. Fogjátok be, csak az egyiket. Az egyiket, és azzal hallgatok. Jó. Mindenki csinálja, mert túl hangos. Jó. Na, most már halljuk. Inci, vinci, spider. Én Spider-Man was blank in the rain and rushed to Spider-Man. Okay, the sunshine spider away. He's Spider-Man up the wooden back. Blank in the rain and rushed to Spider-Man. Out in the sunshine spider away. Szuper! Egy kis Spider-Man lehet? Fel a színpadra. Jaj, ez gyönyörű Kis volt. pókembert lehet még hallgatni? Nem olyan nagyon tudom. Nagyon szép volt. Na még egyet, mert a közönség tombol egyszerűen Spider-Man, tombol. Spider-Man. Álmomos is lehet. Jó, legyen az. Jó. Jó. Gyere fel a színpadra, nem kell félni. De én nem tudok angolul. Zadi Ez se. nem angolul van. Nem? Akkor jó. Spider-Man. Folytatosd meg. Kezdjünk. Na, hogy? És énekel. Spider-Man, Spider-Man, menni kívül. Spider-Man. In the shade, in the light, just in time. Spider-Man. Köszönöm, hogy felhívott művész úr. Nagyon gratulálok. Nagyon szép dalok voltak ezek, és micsoda magas hangokat is bír ön. Jaj. Most kistáros, ez most nem előadás lesz. Nem? Még akkor így az előadás? Igen, vége. Akkor meg kell Csak ennyi dalt tudta leénekelni.
Ó, de szép volt. Aztán holnap következik egy újabb dal, jó? Jó lesz, jaj, Gyere! Vinci. Kavicsokat rejtem. De azt Előre mondtam, ejted. így elrejtem egy más helyre. Már ez a kis közönséggel is